Sziasztok gyerekek, Bence vagyok, és ez itt a Five Nights at Freddy's 2. Ez az első videóm, és úgy gondoltam, hogy egy Magyarországon nem annyira ismert játékkal fogok játszani. Úgyhogy én már nagyon sokat játszottam vele. Szerintem egy nagyon izgalmas és egy nehéz játék, de hogy ti is lássátok, hogy igazából milyen, akkor mindegyik jöjjön egy kettesen. Mindenki úgy egy kettet. Na. Szóval mindegyiket leveszem egy kettőre. Úgyis jönni fognak ám nagyon gyorsan. Ötösen már kivittem, de nagyon ilyen kapkodós, és úgy nem lesz annyira izgalmas. Majd, na akkor mehet. Egyébként szerintem nagyon izgalmas játék, soknak nem tetszik, de én már nagyon várom, hogy már kijön a harmadik része is. Az első is nagyon jó volt szerintem. Itt mindig tekergetni kell egy ilyen zenedobozt, különben onnan kijön egy szörny, egy ilyen, hát ilyen furcsa szörny. Igen, innen két helyről jönnek, csak hogyha Costume Night-ba vagy, ugye ahol te választott ki, ott, na ki van itt már megint? Ó, Freddy. Ezt meg tekerni kéne. Mert ha nem tekerjük, akkor onnan kijön egy gyökér. És gyorsan kapkodni kell ezt, hogy felvegyem, mert jöhet a Golden Freddy, ugye Arany Freddy. És az nagyon hamar elkap, hogyha nem veszem föl gyorsan a maszkot, úgyhogy nagyon izgalmas és nehéz játék. És az első nagyon nagy sikereket ért el, és úgy jött ez a második. Azt a kurva életbe. Ki van itt? Megnézzük. Senki, jó van. Akkor csak... Na már 1 óra és 6 óráig kell kibírni ezen a kis helyen igazából. Még az egynek értelmesebb helye volt, mint itt. Mindegy. Furcsa. Maga ez az egész furcsa. Igazából szerintem ez a rész jobban össze lett kapkodva, mint az egy. Majd azt is be fogom mutatni. De majd én inkább a harmadik részre lennék kíváncsi, mert az is. Az nagyon jó szerintem. Legalábbis a bemutatója nagyon jó volt, és a tesztet is láttam, hogy milyen, és jó lesz szerintem, bár nem tudom, mert nagyon sokáig csinálják már. Nézzük. Ajaj, ki van itt? Bassza meg. Akkor óvatosan kell itt. Bassza meg. És igen, lehet nyerni ilyen matricákat. Azt a kurva életbe. Elmentél? Jó. Teker. Jó. Hogy már sima Freddy már nagyon. Toy Freddy. Ezt én se tudok. Azt a kurva. Akkor muszáj felvenni, és akkor elmegy. De most el is ment gyorsan. Viszonylag. Épp, hogy felvettem. Ez nagyon gyorsan kell, amúgy el is kapnak. De szerintem nagyon izgalmas. Jó. Ki van itt? Kurva élet, kurva. Ez nagyon kamar, ide bejön, és teker. Most fúra feltekerjük. Jó. Ajjajjajjajjaj, már ketten is itt vannak. Bazd meg. Nem vettem fel gyorsan. Hamarabb ide jött, mint a csirke. Meg itt már hogy durvábban néznek ki, még az első karakterek is benne vannak, úgyhogy... Szerintem kurva izgalmas. Majd egyszer megpróbálom azt kövibe. Ezt kiviszem, csak hogy lássátok, hogy milyen maga a játék. Hogy 20/20/20, mert úgyse fog sikerülni, mert
az lehetetlen egyszerűen. Ah, Freddy. 3 fajta Freddy van, Golden, sima meg ilyen tojos. Ez volt a sima most, aki bejött. Legalábbis úgy sima, hogy az elsőben ő volt. Csak durvábban néz ki itt. Ez meg ilyen... Hát ilyen. Furcsa eléggé. Jaj. Már 4 óra már. Már szerintem jól haladunk. Nézzünk egy kicsit akkor a kamerába, hogy kik vannak. Ó. Hát nem tudom, hol vannak ezek. Ajajaj. Ó, be akar valaki menni a szellőzőbe, nehogy. Hát, még ez is nehéz, és mindegyik csak 2-esen van, de mi van, mindegyik 20-ason van. Ajajajajajaj. Na, ez úgyis meg lesz. Remélem. Azt kérem még, hogy ne. Már 2 is ott vannak. Jó, nem jött ki. Csak vigyázni kell, ugye tartalékolni is kell, mert ugye ott lemerülhetek, azt nézhetek. Ott. Na már 5 óra. Ne! Kapjú. Itt van a kisgyerek. Na az meg azt tudja, hogyha bejön, hogy itt leveri az áramot, és hát nem tudok fénye világítani, és be tud jönni a róka. Mert muszáj mindig előre figyelnem, mert amikor ott a róka, vagy legalábbis akkor, amikor ott a róka, de én mindig szoktam, mert kiszámíthatatlan, mikor van ott és mikor nincs. Úgyhogy én mindig figyelem, sokkal jobb, óvatosság. Mi a fasz? Ne, bazd meg, ne. Bazd meg, kurva éled. Hú. És elbaszt. Nem már. És ezek még csak 2-esen voltak. A rohadt életbe. Pedig nem kellett sok. És igen, úgy van, hogy első... Na, ez jó, mert lehet úgy csinálni, hogy előről kezdve. Van első estétől egészen eljutsz 5-ig. Utána kapsz egy csillagot, ha megcsinálod a 6-osat 2-t, és a kosztümbe legalább egy csomót ki kell vinned, és több ilyen dolgot kivittem, és azért tudtam kapni, hogy hívják ott ilyen kis állatokat oda az asztalra, meg ilyen dolgokat. Úgyhogy hát ez... nem tudom, hogy kipróbáljam. Szerintem ízelítőnek ez is elég volt. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy Basz meg. Ha tetszett ez a videó, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!